Tényleg Tóth Árpinak hívnak, igaz a hír. 34 éves vagyok, férfi, nőtlen és középiskolai énekzenetanár, és még így is bízom a jövőben, és várom a holnapot. És az egész napot azzal töltöttem, hogy hihetetlen előadókat hallgattam, és elképesztően különleges figurákkal találkoztunk, akik sokkal okosabbak, sokkal szebbek, és sokkal jobban beszélnek angolul, mint én, és próbáltam valami közös pontot találni, hogy mi az, amivel felvehetem a versenyt, vagy legalábbis hasonló lehetek hozzájuk. És képzeljétek el, rájöttem most így a nap vége felé haladva, ez pedig az, hogy reménytelen vagyok. Üdv a reménytelenek klubjában, ugyanúgy, ahogy ők is reménytelenek, tehát azért, mert hogy reménytelenül hiszek valamiben. És hát évtizedek óta szenvedem, vagy hordom ezt magamon, hogy reménytelenül hiszek valamiben, amiben más egyáltalán nem. És megtanultam, hogy hogyan lehet ezt túlélni. Most már így egy pár éve ez működik, hogy megpróbálom megosztani ezt a gondolatomat, ezt a hitemet, és hát ha az átragad rátok is. Most ez eléggé jó lehetőségnek tűnik, úgyhogy most itt körülbelül egy 8 percben át fogom adni nektek a boldogság, az okosság, a szépség és az örök elégedettség kapszuláját. Gondolom, hogy ezt is vártátok tőlem, illetve a TED-től. Úgyhogy most eljött az az előadás. Páran bevették, ez eléggé jó. A helyzet az, hogy amikor elmondom valakinek, hogy énekzenetanár, középiskolai énekzenetanár vagyok, akkor általában az emberek fele gondolja, a másik fele pedig ki is mondja, hogy az tökre jó, hogy ilyen szuper izgi hobbid van, és miből élsz. És én egyébként tényleg ebből élek, de ennél még van egy ilyen lesújtóbb gondolatom is, hogy ez nekem a hivatásom. És hogy mi ez a hivatás? Ez az, hogy 45 perces időkeretben heti egy alkalommal olyan tinédzserekkel, akiknek nem feltétlen az a legnagyobb álmuk, hogy most éppen velem énekeljenek, megpróbálom őket transzba hozni, és éneklésre bíztatni, spirituális élményeket adni, valami, ami egész életükre elkíséri. Könnyűnek hangzik, nem? Az is az igazsághoz tartozik, hogy természetesen azért legyen meg azt tudjátok, hogy azért a ballagáson zengén az iskola, meg a himnuszt, azért az ember énekelje el úgy, meg az egész iskola, hogy mosolyol az arcán, miközben énekel, értitek a kis ellentmondás, azért legyen egy ilyen spirituális töltete, és erre van mind az 5 éves középiskolai képzés alatt, 1 évem és heti 45 perces órám, de még így is hiszek a jövőben. Pont azért, mert valami olyan zaftos dologgal foglalkozhatok, ami sokkal több, mint ami ennek elsőre látszik. Persze itt akkor megint jön egy ilyen, hogy hát azért ez nagyon cuki, Árpi, hogy ilyen spirituális együttlétnek tartod a nyekergést az énekórán, de hát azért ennek voltak már korok, amikor ezeket jobban megbecsülték. Én egyébként elképesztően beképzelt figura vagyok, úgyhogy itt a Noémi egy fantasztikus előadóművész, a fuvolista, a Győri Noémiről van szó, aki elképesztő előadást tartott, és ő bevallotta, hogy ő a Carnegie Hall színpadára képzelte el magát gyerekkorában. Képzeljétek el, hogy én ilyen lentre nem adtam, szóval ez engem egyáltalán nem érdekelt. Őszintén szóval egyfajta színpad sem lebegett a fejem, nekem csak is a világ megváltás jöhetett szóba, és mégpedig úgy, hogy embereket bizonyos pontra elvezetni, ahol bátrak eléggé, hogy lépjenek egy lépést előre. És hogyha így gondolkodom, akkor én igazából az én őseimnek 1000 évvel ezelőtt én úgy gondolom, hogy ezek sámánok voltak, akik a közösséget éneklésre bíztatták, és aztán együtt egy olyan transzba kerültek, amit egyedül soha nem érhettek volna el. De igazából még biztos, hogy nagyobb volt a fizetése a Bachnak is, amikor Kőtemben organista volt, mert hogy a közös éneklés vezetése azért még néhány száz évvel ezelőtt is szerintem egy picit többet ért a társadalom szemében, mint ma a félállásokból összerohangáló énekzenetanár figurája. De ez a fajta dolog, amit megélnek akár középiskolások, akár amint a Csíkszerdában, ahogy hallottátok, megélünk együtt, amikor az első lépést megteszik emberek afelé, hogy kifejezzék magukat énekelve,
azt higgyétek el, hogy bármelyik ilyen high managementes meetingnél nagyobb élmény, és elképesztően katartikus, ha úgy tetszik. Én nekem igazából ez az éneklés dolog, azt hiszem, hogy mindenki beláthatja, hogy a zene az mindig is ott volt, és mindig is ott lesz. Persze, imádjuk az X-faktort, vagy a mindenféle tehetségkutatókat, és tök jó, hogy van, és az is elképesztően jó, hogy a rádióból ömlik a zene. De azt hiszem, hogy az, ami nekem zenélést jelent, az ennél sokkal több. Az valami olyan pillanatnyi, ami nem elmondható, meg se fogom próbálni elmondani, mi a közös éneklés, nyugi, nem leírható, CD-re nem vehető, YouTube-ra fel nem tehető, hanem csak itt, ebben a pillanatban valósul meg, és itt, ebben a pillanatban cirógatja leginkább azoknak a belsőit, akik megteszik, de akik esetleg úgymond kívülálló hallgatói, azoknak is szerintem valami egészen különleges élményt nyújt. Mert hogy ez olyan körülbelül, mint amikor voltak a Lego készleteink. És egyébként az unokatesóméknak hihetetlenül menő Lego készletük volt. Csak sárga egyesekből volt több száz darabjuk, mert ilyen több váruk is volt, tudjátok, és olyanokat lehetett építeni. És szuperül játszottunk, és egyszer kitaláltuk, hogy mi a tesómmal a szánalmas kis Lego készletünket is elvisszük oda. Ami nyilvánvalóan az unokatesómék Lego készletéhez egyáltalán nem fér. Értitek? De képzeljétek el, hogy még a mi Lego készletünkben is volt egy-két olyan spéci darab, amivel együtt az ő szuper legóikkal és a mi kicsit csoffattabb készletünkkel is együtt összetudtunk építeni valamit, ami sokkal jobb lett, mint csak az övékkel épített. Ez a közös zenélés és a közös éneklés számomra. Én azt hiszem, hogy tudjátok, hogy mi vár rátok, és ez a lépés, amit most meg kell tennünk együtt, ígérem, nem fog fájni, de komolyan. Az első dolog, amit kell tennetek, hogy jól érezzétek magatokat. És mivel ez egy intellektuális közeg, ahol vagyunk, ezért most kiválaszthatod a kedvenc kezedet. Megvan? Ha nincs kedvenc kezed, akkor legyen a jobbik. És nyújtsd fel erre a nagyon-nagyon szexi ilyen hangvetőre, amit most nem láttok, de ott van. Nyújtsd fel, nagyon-nagyon jó, szuper. A lehető legmagasabbra, szuper, és most egy olyan 3 centivel még magasabbra. Nagyon jó, és most lélegezz be. Még tartsd, belélegzés, nagyon jó, és ki. Érzitek, hogy egy kis ellenállás után egy új habitusba kerül a tested. Na még egyszer, annyira jól csináltátok. Be. Megtart egy kicsit, és ki. Emlékezz ezen az oldalon erre az érzésre. És zutty. Most a másik kar. Ez már nem választható. Még egy picit magasabbra. Itt jó, hogyha érzed. Belégzés. Megtart. És ki. Próbáld meg a kilégzést is irányítani, ne csak a belégzésbe. Megtart, és ki. Most minden a kezünkben van, ami kell ehhez. Hihetetlen, hogy egy high-tech teremben vagyunk. Én ki vagyok hangosítva a legjobb, és a legjobb mikrofonokkal, meg a legjobb világítással vagyok megáldva, de mégis egy 6000 évet tök ugyanolyan dolgot fogunk csinálni, ami ugyanúgy oda vág mindenkit még ma is. Ilyen Dolby Surround nincsen, mint amit most át fogunk lépni. Próbáld irányítani a levegődet, és akkora levegőket vegyél, mint előbb. Ez a Duna éppen, ami átfolyik. És egy kis papírhajó lesz csak, ami a hangunk lesz, ami csak ezen a levegőn fog elcsónakázni. Olyan, mint amikor egy picit így nyugodtan félig leeresztheted a szemhéjadat, nem baj, hogyha a legyek is így elkezdenek körülötted röpködni, ez egy jó állapot. És közben elmondom, hogy egy hotelbe vagyunk, ahol reggel 7 órakor kezdődik a svéd asztal, de mi már 7 előtt 5 perccel ott vagyunk. És jelen vagyunk akkor, amikor kezdik kitenni
az ételeket. És minden, amit már kitettünk, minden hang, amit adtam, azt már magadhoz veheted. Aztán átcsámboroghatsz olyan hangokra, amit már adtam, de vissza is mehetsz. Csak olyan hangokat nem választhatsz, amiket még nem adtam. Próbáld meg, nem baj, ha mellé megy. Kicsit maszlatos lesz a terítő. Akkor veszel levegőt, amikor szeretnél, de utána csatlakozz bele vissza. Új terítés. Bármilyen magánhangzóra kinyithatsz, és utána újra csatlakozz vissza a hangzásba. Minden hang szép, ami eszedbe jut, hidd el. Bármi, ami éppen ki tud jönni belőled, az lesz a tökéletes. Hozd csak a legújdat. Most jön az a pillanat, hogy megpróbálhatsz egy picit előrelépni a hangoddal. Kipróbálhatsz olyan hangokat is, amiktől féltél eddig esetleg, mondjuk magasan. És egy picivel bátrabb is lehet. Jöhetnek a szexi mély hangjaid is. Egy végső erősítésre lesz szükségem. Lökj el engem a falhoz! Mehet még, ne fáradj! Még nyugodtan tarthatod, a zamatos zümmögéshez is visszamehetsz. Higgyétek el, nagyon-nagyon sok minden lehetséges lenne, ha egy picit éneklőbb emberek lennénk.